Három év alatt a hetedik parlamenti választására készül Bulgária. Miután a Rumen Radev elnök által a kormánykoalíció megalakítására felkért politikai párt nem tudott megegyezni más pártokkal. Június 8-a óta, amikor is a hatodik előrehozott választásokat tartották, ez már a harmadik sikertelen kormányalakítási kísérlet volt. Ha van valami pozitívum abban, ami történt, az az, hogy végül is egy kivételével minden politikai párttal beszéltünk, mondta a kormányalakítással megbízott Van ilyen népnevű párt parlamenti frakció vezetője. Egy párt politikai bölcsessége nem volt elegendő a döntés meghozatalához. Az ország elnöke most kinevez egy ügyvezető miniszterelnököt, és várhatóan októberre kiírja az újabb előrehozott választásokat. Az eredménytelen választások spirálja tovább tekeredik, fogalmazott a bolgár elnök. Ez nem csak bosszúságot jelent, hanem elindít számtalan romboló folyamatot is. Az intézmények nem tudják ellátni a feladatukat, az emberek pedig hitüket vesztik a választások utáni demokratikus működésben. A politikai patthelyzet így tehát tovább húzódik Bulgáriában.